Sziasztok! Márk vagyok, és ez itt a Cat Mario. Hát akkor kezdjük is a játékot. Ugye még az első pályán járok, mint ugye az első részben. És hát bocsánat ugye a sípolásért, de hát ezzel nem nagyon tudok mit csinálni. Próbálok pofázni azért. Anyád! Mindig itt szívom be. Megint lemegyek vagy mindig szúszik. Nem bírom megcsinálni. Mindegy! Elmenték alatta és nem tudom, én nem ott megyek. De bazd meg! De ez idegölő, bazd meg! Igaz, hogy még csak harmadjára próbálom, de már az első részt tanultam. Ja! Aj, de hát itt 3 jön, föl se bírok ugrani. Cookie! Bazd meg! Hát nem igaz. Nem igaz! Ez az. És itt ez az. De is! Nem ugrik fel a faszomat, man! Idegölő. Ez miért nem jutott meg? De, ez nem lehet. Ez kurva szar. Anyukád! De... Bazd meg, hát nem igaz. De... mindegy. Az első pályánál megadott tehát... mi van az utolsóval? Get. Ez az! Yeah! És most a kurva. Bazd meg! De ez checkpoint. És ő megint odaugrik? Hát bazd meg! Hát ilyen. Kurva anyját már. Minusz 10, de gamály. És már megint odaugrik. Bazd meg! Hát kurva anyját. Ez az. Ez az. Az mi? Itt is van. Édes anyját. Jó van. Mínusz 12. Anyádat! Aztán. De már tovább jutottam az első részt.
-14. Úgy van. Faszomat. Legyen Mario. Jó. Oké. Geci! Bazd meg! Ott is van. Faszomat, már tiszta ideig beteg leszek. Miért a szar miatt. De nem lehet megcsinálni. Minden olyan láthatatlan, hogy getsz van. Jó. És ha itt ugrom. Már 10, még egy próbám van. Veszem is közben. Csoda! De az mi a geci? Na mindegy. Köszönöm a figyelmet, majd legközelebb Mario-ban híres lesz.